Sziasztok, Daniels vagyok, és ez egy újabb videó. Hát, igen, elérkeztünk ehhez a naphoz is. Újabb videó. Nem tudom, mennyire tetszett a múltkori videóm. Hát, bocsánat, ha nem volt olyan jó, de még az első videóm, úgyhogy még lehet kicsit akadozik. Most keresem itt ezt a múltkori videómat, hogy lássam újból a fejleményeket. Itt is van. Vagyunk. Igen. Igen, köszönöm. Egy nap alatt 10 megtekintés. Mondjuk szerintem ez jó irány. Vagy nem? Mondjuk eddig még nem ismert senki, tehát... Vagyis már így a Youtube-on. Tehát szerintem ez elég jó. Egy nap alatt 10 megtekintés. Ja, és köszönöm szépen azoknak, akik megnézték a videómat. Tudom, kommentben leírhatjátok, hogy jó volt a videóm, vagy épp nem annyira jó. Hát, igen, mit csináltatok a hétvégén? Kommentben leírhatjátok, hogy telt a hétvégétek, vagy csak simán csináltok egy videót róla. Nekem elég jó volt, szombaton feltöltöttem az új videómat, persze a legelsőt. Tegnap voltunk fürödni, jól éreztük magunkat. Sajnos erre nem csináltunk videót, úgyhogy ezt nem tudom nektek megmutatni. De talán, hogyha még megyek így valamerre nyaralni, vagy valahogy, akkor készítek nektek videót. Amiket persze egy ilyen beszédes videóba belevágok. Hát ti is csinálhatok ilyen videókat, és én belevágom ilyen videókban, amelyekből beszélek, és például belevágom, hogy kinek hogy telt a hétvége, vagy épp a nyár. Nem sokára itt az iskola. Gondolom senki se várja, mert én nagyon nem. Igen. 8-ba megyek. Vizsgák, minden. Hát, nem lesz egy könnyű évem. Valahogy ez is eltelik. Hát, láttam az előző videónál, kaptam egy lájkot, külön köszönet a lájkért. Hát, ide viszont nem írtatok kommentet, hogy szerintetek miről csináljak videót, vagy valami, tehát nem adtatok tippeket, úgyhogy úgy döntöttem, csinálok egy ilyen normális, megszokott, beszédes videót, mint a múltkori. Hát igen, a helyszín kicsit más. Talán jövő héten, hogyha megyek nyaralni, lehet, hogy megyek, nagy részt igen, és készítek új videókat, amiket persze belevágok egy ilyen másikba, beszédesbe, mint ahogy ezt már az előbb említettem. Úgyhogy remélem tetszenek a videóim, és ha még szeretnétek ilyen videókat, tudjátok, iratkozzatok fel, kommenteljetek, vagy csak van itt lent egy zöld kis kezecske. Vagy csak azt nyomjátok meg. Oké. Köszönöm a megtekintést.
Sziasztok!